Sziasztok! A mai videóban megmutatjuk nektek, hogy mennyibe kerülnek az élelmiszerek itt Svájcban. Ugye az előző videóban megmutattuk nektek, hogy mennyibe kerül 2 hétre a bevásárlásunk, amikor átlátogattunk a közeli német bevásárlóközpontba. a számla összesen 97 euró volt, sokan jelezték, hogy ebben nincs benne a kenyér, tisztítószer, zöldségek, meg stb. De ugye elmondtuk nektek, hogy mi általában szoktunk egy nagyon nagy bevásárlást csinálni, és akkor megvesszük a kenyeret, a húsokat, a zöldségeket, és valószínű, hogy ekkor ebben a videóban azért nem szerepeltek ezek a dolgok, és most szeretnénk kiegészíteni. Ugye nagyon szépen szeretnénk megköszönni azt a sok megtekintést és hozzászólást, értelmes hozzászólást, amit itt a videó, az előző videó alatt tettetek. Igen, és sokan nem értették, hogy miért ennyi a bevásárlásunk, annak ellenére, hogy elmondtuk, hogy a kenyeret általában a pékségben vesszük meg, a húsokat, igen, frissen, a húsokat általában a hentesnél, és hogy ez egy általános bevásárlás volt. Igazából nem is arra ment ki az egész, hogy mi mit vásárolunk, hanem hogy ti lássátok az árakat Németországban. Valahogy ezt így félreértésnek vettétek, tehát hogy mi nem hozzá akartuk hasonlítani bármihez, mondjuk a magyar árakhoz. Ez csak egy ilyen napunk bemutatnása volt, hogy is telik egy napunk, egy laza nap volt igazából, elmentünk ide a közeli Kemptenbe kirándulni, és akkor visszafele, ha már Németországba jártunk, útba esett a Kaufland, Lindauba, és akkor bementünk, és gondoltuk, hogy ezt is megmutatjuk nektek. És mivel láttuk, hogy ennyire érdekel titeket az ilyesfajta videó, ezért úgy döntöttünk, hogy ezt meg fogjuk nektek mutatni. Általában egy hónapban egyszer megyünk el nagy bevásárolni, és mindig figyelembe vesszük az akciókat, nagyobb mennyiségbe vásárolunk, például kenyeret, vagy akár paradicsomot, ilyen konzervre gondolok, vagy tésztát, akkor lisztet, vagy tisztítószereket, meg mindenféle dolgot, ami a háztartásba kell. Aztán, ami a fagyasztóba való, azt lefagyasztjuk, ami pedig a pincepolcra való, azt oda helyezzük. Igen, hiszen nálunk tele van a pince is, tehát mi, hogyha mondjuk Németországba megyünk, és ott valamilyen nagyobb akció van, akkor azt ott szoktuk megvenni, mint például mit tudom én, barna cukor vagy liszt. Olaszországba, ha szoktunk menni, ugye ezt is mondtuk már nektek, hogy ott ilyen mindenféle jó minőségű tésztákat veszünk, akkor veszünk ott mondjuk fél kilót vagy kilót, és akkor az 1 euró, 1 euró 20-ért vesszük meg az 1 kilós kiszerelést, vagy 60-70 centért a fél kilós kiszerelést, ezeket a legjobb minőségű, tényleg majdhogy nem olyan íze van, hogy házi, és itt nem feltétlen mindig a Barillára gondolunk, ami egy gyári körülmények között készül. Ezt a De Ketcho márkájú tésztát, vagy éppen ugye a Merci mondta a paradicsom konzervet, ott ne is igazából arra a tipik konzervre gondoljatok, hanem erre a tök jó olasz passzírozott, ami még tényleg a paradicsomnak a magja is benne van. És egyébként ezzel a Mercinek az agyára szoktam menni, hogy én inkább szoktam amúgy az akciós újságokat nézni, és akkor mindig mondom neki, hogy te, hé, akcióban van, akkor most ezt is vegyünk, vagy azt is vegyünk, és akkor néha így azért úgy ő fékez meg engem, mondjuk úgy, mert én azért szerintem jobban tudok túlzásba esni, mint ő. Most mi van? Miért mire gondolsz? Hát a vásárlásra. Szóval igen, mennyiség, te túlzásba esel a mennyiségbe, én meghúzok egy határt. Te vagy az akciófelelős, én pedig a határfelelős. És úgy nagy általánosságban haza szoktunk menni Magyarországra 4 havonta, amikor, hát ami jó otthon, az a igazi házi csirke, nagy egész csirkéket szoktunk hozni, aztán angol szalonnát szoktunk hozni. Vagy szoktunk hozni, hogyha van lehetőségünk, marhahúst, azt is nagyon jó áron tudjuk otthon beszerezni, frissen természetesen. De abból kevesebbet eszünk, jelentősen kevesebb marhát eszünk, vagy sertést szoktunk még hozni. Aztán mézet, nagyon sokfajta és nagyon finom extra mézet szoktunk hozni, illetve tisztálkodási szereket is tudjuk, hogy otthon mi a jó, melyik a jobb. Mi nagyon szeretjük az ilyen természetes naturtermékeket, azokat előre meg szoktuk rendelni. Aztán ezeken kívül szeretünk hozni fokhagymát, vöröshagymát, burgonyát, fűszerpaprikát, tudjátok azt a
Hát amivel főzni szoktunk. És igazából ennyi. Nem. Majdnem ennyi, hiszen Na, mit hagysz hiába ki? élünk itt Svájcban, azért ez valami egy magyar háztartás. Azt nem csak a piros paprika örleménytől magyar háztartás. Van zacskóval teli zacskónk is, de ezen kívül pálinka is van. Ezt nagyon szeretünk pálinkát is hozni. És ugye azt azért még szeretném ehhez az egészhez hozzátenni, hogy amikor nem jutunk haza 4 havonta, mert van ilyen is, hogy tök sokáig nem tudunk hazamenni, mert mi is inkább itt a környéket fedezzük fel, stb. Akkor, hogyha esetleg jön hozzánk valaki vendégségbe, akkor meg szoktuk kérni, hogy esetleg ezt vagy azt, persze abban a mennyiségben hozza el nekünk, amit a vámon, hiszen ugye Svájcba, hogyha behozol egy bizonyos mennyiség fölött bizonyos dolgokat, lásd alkohol, dohánytermék, bár mi nem dohányzunk, csak mondom, hogy ezt tudjátok, akkor ugye arra bizonyos mennyiség felett vámot kell fizetni. De mi ugye tudjuk ezeket a mennyiségeket, és akkor természetesen csak annyit hozatunk velük, ami ebbe a zónába, az ingyenes zónába, vámmentes zónába belefér. És most, hogy tisztáztuk ezeket a dolgokat, bár az előző videónak nem ez volt a témája, és nem arról akartunk beszélni, hogy nekünk mik a bevásárlási szokásaink, de hogyha már így alakult, és tisztáznunk kellett, akkor gondoltuk, hogy tisztázzuk, hogy nem úgy van az, hogy csak úgy bemegyünk, és akkor ennyi a 2 heti bevásárlás, hanem ez egy összetett folyamat. Ebben a videóban viszont egy kicsit más szemszögből fogjuk megmutatni a svájci árakat. Megmutatunk több boltot, amik a legnépszerűbbek itt, és nem 2 hétre vagy egy hónapra mutatjuk meg, hanem csak éppen, hogyha mondjuk beugrasz a boltba, akár turistaként, hogy milyen árakra számíts, ezt fogjátok majd látni. 4 áruházat szeretnénk nektek megmutatni, hogyha akár ti is itt jártok Svájcban, hogy mire számíthattok. Ugye lentről fogunk felfele haladni a legolcsóbbtól a legdrágábbig. Mondjuk nézzük meg a Lidl-t, az otthon is eléggé közismert, szeretett, aztán nézzünk meg egy Denner nevű diszkontáruházat, majd nézzük meg a Coopot és a Migroszt, ami ugye a legtetején helyezkedik el. Mert ők a legdrágábbak itt Svájcban. Igen, ugye fej mellett halad a kettő, hol egyik egy picit olcsóbb a másiknál, bizonyos termékeknél, és ugye lokalizációtól is függ, hogy mennyire közkedvelt vagy felkapott az a hely, ahol ez az üzlet van. Ugye akkor kezdjük a Lidl-vel, ott az otthon is egy elég népszerű áruházlánc, híres a jó árairól, itt is van egy csomószor akció, applikációba is kapsz ajándékokat, kuponokat, amiket le tudsz vásárolni, szóval, hogyha itt Svájcban vásárolunk, mi általában oda szoktunk menni. És ami még nagyon jó itt, hogy rengeteg bioterméket találsz, zöldségben, péktermékben, húsokban, hogyha éppen ott akarsz húst venni, vagy ha bármi, tehát hogy nagyon sok biotermék van, és rengeteg svájci sajtot fogtok ott találni.
Ez pedig itt a Lidl-s bevásárlás. Ez mind pont 100 frankba került. Ugye a Denner a következő, amit mondjuk egy otthoni Auchannal vagy Tesco-val tudnánk összehasonlítani. Igen, ott is nagyon sok akció szokott lenni. Ez egy középkategóriás áruház a hétköznapi ember pénztárcájához. És most pedig nézzük a két dobogósunkat, a Coopot és a Migroszt. Ugye mind a kettő prémium kategóriás áruház, és mind a kettőben nagyon jó akár biotermékeket is tudtok vásárolni, és van péktermékük, nagyon szép mind a kettőnek a gyümölcs zöldség részlege. Ugye a különbség a kettő között az az, hogy a Migróban nem lehet alkoholos tartalmú italokat venni, a Coopba pedig igen. És a Coopnak van egy benzinkútja is itt, egy Coop Pronto, hogyha jól tudom, jól emlékszem? Igen, jól emlékszel, a Migrosnak pedig a Migrol. Így van. És ez azért fontos, mert mi, amikor mondjuk hétvégén zárva van minden üzlet itt a városban, és hirtelen kell valami, mondjuk egy tejföl, mint múltkor, akkor átrohanunk, itt van körülbelül 2 percre, és megvesszük, ami kell. És az is tök jó, hogy ugye tudjátok, hogy itt Svájcban is vasárnap ugyanúgy zárva vannak az üzletek, mint Ausztriában, vagy Németországban, vagy mint régen Magyarországon, akkor ez tök jó, hogy itt sütnek friss pékterméket is, és ez annyira jó, hogy vasárnap reggel 7-kor kinyit a benzinkút, ugye a shop, és akkor tök jó, bemész, és akkor elveszed ugyanazt a friss pékterméket, amit amúgy ugyanannyiért veszel meg, mint hétköznap a Coop szupermarketban. Igen, szóval, hogyha kifogyunk a fogyasztóból, a kenyérből vagy a péktermékből, akkor itt van a lehetőségünk átmenni. Szóval most a Coopba mentünk el vásárolni, ami nem a legolcsóbb üzletek közé tartozik, ezeket vettük meg, és körülbelül 35 frankot fizettünk. Ide van ráírva, hogy mennyibe kerül például ez a gruyère sajt, 4,15, 157 g, ez például akcióban volt, de amúgy 8,95 frankba kerül. Sonka 4,10, stb. Úgyhogy igen, ezeket vettük meg, úgyhogy látjátok, hogy lényegesen drágább a Coop, mint mondjuk egy svájci Lidl.
6,60 a húsi. Ezt a berettát szoktuk venni az olaszoknál, és az nem annyiba kerül. Nézzük meg például a kis csirke, ez viszont jó áron van. Ez jó áron van, a 2 darab csirke kerül a 2 kg 13-ba. A minifilé meg 30 frank kilója. Az igen. Ez 2 darab. Meg 8 kilója. Celmel, ez mondjuk, ez egy sima M-büdzsé, 14-50 kilója. És akkor a combnak, alsó-felső combnak pedig 8, de ezek nem minőségi húsok. A minőségi húsokat ott előkapod. És azok jóval drágábbak. A pultban, igen. Szóval ennyit erről, ennyit az áruházakról, a bevásárlási szokásainkról. Ha kérdésetek van, írjatok nekünk kommentet, és válaszolni fogunk rá, vagy ha esetleg valamit szeretnétek még látni a videóba, akkor is írjatok, és készítünk egyet. Találkozunk a következő részben. És lájkoljátok a videónkat, és nyomjátok meg az alpesi kolompot is, hogyha szeretnétek értesítést kapni a legújabb videóinkról. Találkozunk legközelebb, sziasztok! But I gave